Gabris, csináltak róla egy képet? Egy víz nélküli? Egy víz nélküli képet. Na? Akkor beszél már, kérdezz már megint, amit az előbb kérdeztél. Kell-e vizuáliesen? Aha, nekünk. Akkor neked az a töltő, te ezt nem is használsz semmire? Nem. Hát akkor kiperkál kell így 80 eurót, azt felejtsen. Ja, de már Ne? jó lesz partizni, már most rájöttem. Hol? Basszom, 160 partizott, tepeg, vegyél. Mennyiért? 165. Hát, akkor töltős videósra adok érte 80-at, azt felejtsd rá a gecibe. Hülye válsz, amit csinált magáról képet is. Ki? Te. Ja, hát kattintottam, milyen élet. Figyelj már, figyelj, ez faszgép, mert ezt nem értem.